Honda. Yeah. Így jó, de Honda. So see, I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. For the girl, won't you stop? Keep going till you hit the spot. Whoa. I take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I got. I have to spend all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. Oh, you can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam-packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In a hotel or in the back of the rental, on the beach in the bar, it's whatever you into, got the magic stick. I'm the love doctor. Ain't fast teaching you by how she roll, I got you. Wanna show me what you want, baby. Hogy mi a helyzet mostanában? Majd én elmondom nektek. Minden a Józsi főnökkel kezdődő. Laci, mi a francot csinál? Nem igaz, nem érti meg? Na! Benne, hagyja még én az asszonyt! Mondom! És ez még csak a kezdet volt. Gyerünk! Megállt, hogy rábaszó. Júzol a gyufát. Ja, papa, mi van? Mindjárt hozzátágom a mutartot, meglátod. Megbaszolám az erdőnőt. Kaséged van, Lajos, most aztán megmutatom ki itt a főnök. Most kapni fogsz. Jaj, Eda! Jönöből! Elsevő! Basszus kulcs, ez egy munkahely. Fejezzék be! Hölgyeim és uraim! Varga Attila! És csapjanak össze! Hé, te hol van a Lajos? Ékezett a Varga! A valóságban sokan tiltakoznak, de tudják ők is, én vagyok az igazi mindenható. A valóságban nem is, de itt képtelenek elfogadni azt, ami tény. Itt én döntök arról, ki mit csinál, mikor, hogyan. Úgyhogy én vagyok az igazi Isten. Figyeld, Karcsi, hogy kibasznak a papával? Öltözött kulcs az ördögöt. Na mi van, Lajos? Miért nem szóltál, bevittem volna én? Csak mentem és lőttem, mindenhonnan jöttek a németek. Jobbról jöttek balról, minden. De csak lőttem, minden szétlőttem pedig már. De akkor jött az igazi bomba. Hiába hajoltam már le, game over. Sanyi, basszasz elő, te mindig csak a hülyeséget hajtod. Jöttünk a kósát megbönteni. Menjenek csak, menet közben is meg lehet. Nekem dolgoznom kell, nem érek rá. Hagyjanak engem békén. Nővér, bocsáj! Sikerült nem ültél. Hát persze, beraktunk neki még egy sebességet. Most meg vagy öreg, bak lesz. Tik-tak, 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 tik-tak. Ne! Ezt nem hagyom! Nem bírom már! Talán a Rozán! Latika! Mikor elment, éreztem mindennek vége, nem bírok nélkül élni. Először megpróbáltam felkötni magam. Majd felmásztam a nagyfeszültségű vezetékre.
Végül levetettem magam a mélybe, de az sem sikerült. Nem tudom, de hogy meghalni se tudok. Nagyon béna vagyok. Tényleg. What we do, and where we do, the things we do, are just between me and you. Give it to me, baby, nice and slow. I'm on top, ride like you in rodeo. You ain't never heard it sound like